Na, sziasztok! Visszaértem Hollywoodi stúdiómba. A fodrászom lenyírta a lobogó sörényemet, a stylistom a sminket és a make-upot hozta rendbe. Megfürödtem, beillatosítottam magam finom illatokkal, itt vagyok üdén, frissen és kívánatosan, és az agyam is most már tisztább. És a következő jutott eszembe. Elmondom nektek, micsoda bókokat kaptam már az életben. Sok bókot kaptam, nem azért, hogy fölvágjak vele, nem az én érdemem, ez mindig azoknak a lelki finomságát dicséri, akik bókolnak. De a héten kim voltam a piacon, és elbeszélgettem egy fiatal méhész lánnyal, aki mézet árul, 20-valahány éves szőke, helyes lány, már régóta járogatok hozzá, és szoktunk beszélgetni, és valaminek a kapcsán egyszer csak azt mondta nekem, hogy tudja, mit szeretek magában? Az, hogy mindig jókedvű. És hogy elgondolkoztam, hogy hát én mindig jókedvű vagyok, és ezért szeressünk valakit, mert jókedvű. És ha belegondolok, jó dolog jókedvűnek lenni, és valóban mindenki a jókedvű embereket szereti, nem a penészvirágokat. De téved, aki azt hiszi, hogy én mindig jókedvű vagyok. Lehet, hogy ott vele a piacon éppen mindig jókedvűen találkoztunk, de nem lehet állandóan jókedvűnek lenni, mert aki mindig jókedvű, az sohasem jókedvű. Minden pólus az ellentétéből él. Csak az tud igazán jókedvű lenni, aki megéli a szomorúságot. Gyerekek, én nagyon sokszor voltam szomorú. Nagyon sokszor annyit sírtam és úgy sírtam, de amikor szomorú voltam, akkor megéltem azt teljes erővel, és utána meg tudtam élni az örömöt is. Khalil Gibran a Próféta című könyvében azt mondja, minél mélyebb árkot váj lelketekbe a bánat, annál több öröm befogadására lesztek képesek. Ezért az a tanácsom, hogy ne féljetek a szomorúságtól, ne féljetek a bánattól, ne féljetek a gyásztól, ne féljetek semmi kellemetlenségtől, mert ha azt megélitek, akkor utána át fogtok lenni, ugye az öreg cigány is azt mondta, rossz után jön a jó, akkor át tudtok lendülni a másik pólusba, és utána a boldogságot is meg tudjátok élni. Egészen addig még el nem juttok oda, hogy a kettő már annyira meged titeket, hogy egyfajta boldogság fölötti állapotba kerültök, és már nem fogtok a kettő között ingázni. Na ennyit a boldogságról, meg a jókedvről. És térjünk vissza a bókokhoz. Ugye azt mondta, hogy azt szeretem magában, hogy mindig jókedvű, de még ennél is nagyobb bókot kaptam egy kisfiútól. Pár éve itt az egyik házbeli asszonynak itt volt az unokája nyáron felügyeletre, 5-6 éves korú kisgyerek volt, és a nagymama levitte a ház elé, de hát játszani nem volt nagyon kedve. Én meg lementem, ott tébláboltam, unatkoztam, hát mondom, eltöltöm az időt, egy kicsit játszok a kisfiúval, ilyen kis virágokat szedtünk le, és akkor azokat kilőttük, az ujjammal mutogattam neki ilyen különböző gyakorlatokat, meg mondókákat, és jó eltöltöttük egy órát, eljátszogattam vele, és aztán már lassan untam magam, meg éhes is voltam, gondoltam, följövök, és elbúcsúztam tőle, kezet nyújtottam, és azt mondtam, szervusz barátom, viszont látásra. És erre azt mondja a gyerek, téged holnap is leengednek? Hát azt mondta, hogy lehetézek a fejbe, ennél nagyobb bókot nem kaptam. Hogy 50-valahány évesen engem is gyereknek itt, akit úgy engednek le, és nem akartam kiábrándítani, hogy hát itt nincs, aki leengedjen, én magam engedem le magam, még attól is nincs, aki esetleg próbálna ugye uralkodni fölöttem, és azt mondja, hogy ő enged le, mint hogy egyszer itt volt egy párnál a vendégségben, és azt mondja hogy hát ő nagyon rendes, mert elengedi a férjét sörözni, hát nem akartam próbálni
provokálni és belekérdezni, hogy mi az, hogy engedni. Hát a házasság és a párkapcsolat két szabad ember egyenrangú és egymás kölcsönös tiszteletén és elfogadásán alapuló kapcsolata. Hogy fér abba bele, hogy az egyik engedélyt ad és kvázi uralkodik a másik fölött? Hát nekem ez teljesen érthető és idegen fogalom, de a kisfiúnak a bókját, azt, hogy téged holnap leengednek, azt nagyon nagy örömmel fogadtam, és azóta is, gyerekek, ha valamire büszke vagyok, akkor arra, hogy 56 évesen gyereknek néztek. Legyetek ti is gyerekek, mert gyereknek lenni nagyon jó. Hello, sziasztok!